Vissza! Nancy, hol van erre? Na most apa! Csücs ide a comboskámba. Babám, csücs ide le. Csücs. Akkor ide. És most mehetsz tovább. Úgy. Jaj. Hopp. Na most állj föl és apához. Apához. Indulás. Nem kell kapni. Lassan. Szépen lassan. Na gyere ide lassan. Nem kell futni, csak lassan. Ide nézzél, ide, így. Lassan, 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 nem kell kapkodni. Ne siess! Igen. Jó! Ügyes, nagyon ügyes. Pontosan néz. Megtapsi, ügyes! Nem néz ki jól, az biztos. Hát apa! Így.